Sziasztok! Hoztam nektek egy receptet a könyvemből. Úgy választottam ki a receptet, amit igazán jól el lehet készíteni az ünnepekre. Egy ünnepi étel lesz, libamájas, de attól különleges, hogy nem véletlenül az, amivel elcsábítalak fejezetből választottam ki. Egyébként ez a férjem kedvenc étele, ezzel szoktam mindig meglepni, valami egész különlegeset szeretnék készíteni neki. A könyvben mindegyik kis ételhez van egy kicsi szöveg, és ehhez annyira szépet írt, úgyhogy remélem, hogy nektek is sikerülni fog valakit így abszolút elkényeztetni vele. Ez a recept egy libamájas, sült libamájas étel. Barhezt fogok használni, ami egy nagyon finom kenyér. Azt is megmutatom, hogy hogyan kell elkészíteni. Megpirítom egy pici fokhagymával, és ezt a finom sült libamájat ráteszem, és még ilyen nagyon finom gombákat is pakolok rá. A tetejére rukkolát teszek, mert nekem nagyon fontos, hogy minden étel nagyon szép is legyen. Egy kicsit majd segítek abban, hogy hogyan lehet nagyon szépen megteríteni az asztalt. Nagyon szeretném, hogyha elkapnátok a hangulatot, egy kicsit inspirálódnátok belőle. Azt hiszem, a könyvemmel egy kicsit az is egy ötletem volt, egy kicsit a célom, hogy mindenkit becsábítsak a konyhába. Legyen kedvetek főzni, szeretni vele, mert nagyon-nagyon fontos, azt hiszem, hogy étellel lehet így igazán szeretni, egy hosszú fáradt nap után és ünnepkor, meg aztán különlegesen. Először elkészítem a barhezt. Barhez egyfajta kalács, kenyér, sós, tehát abszolút nem édeset kell elképzelni. Ez nagyon könnyen elkészíthető. Az ételek a könyvben általában nagyon könnyen elkészíthetőek. Nagyon fontos, hogy akár tényleg egy órán belül össze lehet hozni, és nincs annál finomabb, mint amikor a lakást elárasztja a finom illata a frissen sült kenyérnek. Ahhoz, hogy elkészítsük a barhezt, nem is kell túl sok mindent összerakni. Lisztet fogok összetenni sóval, olivával, picit cukorral, élesztővel és sok vízzel. Egy nagyon könnyű, lágy tésztát fogunk kapni. Én ezt a gépbe fogom elkészíteni. Persze kézzel is össze lehet gyúrni, de hát természetesen ez is sokkal egyszerűbb. Igazán sokáig érdemes, olyan sokáig értem úgy verni és gyúrni, amíg tényleg már egy egészen összefüggő kis labdát kapunk. Nagyon fontos, hogy először a tésztát, mikor kivesztük a gépből, pihentessük. Egy picit mindig gyúrjuk át, hogy egy ilyen szép felületű kis gombócot kapjunk. Egy tálba, egy konyharuhával lefedve, egy picit pihentetjük 10 percet. Amikor már láttuk, hogy egy picit megkelt a tésztánk, akkor megfonjuk, és megfonva fogjuk még keleszteni, így fogja nagyon szépen megtartani a formáját. Sütés előtt rögtön kell lekenni tojássárgájával. Nagyon fontos, hogy amikor lekenjük, figyeljünk, hogy minél inkább a kis hajlatoknál bemenjen a tojás, mert akkor lesz szép egybefüggő felülete a barhesznak. Azért szeretem ezt a receptet, mert nagyon-nagyon sikeres, és tényleg nagyon könnyű elkészíteni. A libamájat, ugye a férjem nagy kedvencét, nagyon fontos, hogy úgy használjuk, hogy hideg legyen. Ez egy nagyon alapvető szabály a libamájjal kapcsolatban, hogy melegen nem jó használni, mindig előtte tegyük hűtőbe. Amire még nagyon szeretek odafigyelni, hiszen akkor szeretjük a libamáját, ha roston sült, és kívül van ez a kis finom karamellizált roppanós rétege, de belül lágy és puha. Ehhez fontos, hogy viszonylag vastag szeleteket vágjunk. Én azt mondanám, hogy egy ilyen ónyi szeletet ezt mindenképpen érdemes, mert különben, ahogy kisül belőle a zsír, bőven meg fog vékonyodni. A másik nagyon fontos, hogy ne túl forró olajba tegyük. Én szeretek egy egész pici zsíradékot tenni alá, valaki nem tesz, én épp csak egy picit mindig szoktam. A libamájnál mindig egy nagyon jó kis trükk, hogy egy pici bort beleteszünk, fehér bort. És akkor nagyon szeretem ennek a sercegő hangját, de a fehér bort akkor tegyük bele, amikor már majdnem kész. Ezt a színén fogjuk látni.
Hát tudom, hogy ez igazán nem egy könnyű étel, de néha mi is megérdemeljük, hogy egy kicsit elcsábuljunk, és így libamájat tegyünk, és amíg marad barhez, akkor a libamáj zsírjába egy kicsit bele is tunkoljunk, mert igazán megérdemeljük. Nem kell mindig, de néha igen. Nagyon fontos, hogy egy-egy nap, ha ünnep van, ha nem, de mégis ünnepét tegyük. Egy szép asztallal, egy finom étellel kiszakadjunk a mindennapokból. Én nagyon szeretek főzni, és nagyon remélem, hogy kedvet kaptatok ti is, és kipróbáljátok ezt a receptet.